Sziasztok, kedves barátaim! Házi kenyeret sütünk, kovaszos házi kenyeret az ünnepekre. Elmutassuk lépésről lépésre, hogy csináljuk a kenyerkét. Ha akarjátok látni, akkor tartsatok velem a videóba. Sziasztok! Készülnek a kenyerek, jobban mondva dagasztunk. Pityókás házi kenyér lesz karácsonyra. Itt vannak a hozzávalók. Én 1 kiló lisztet rakok hozzá, egy fél kiló főtt pityókát, 40 deka kovász van, 32 g só és 2 deci víz, nálam ez most a pityókának a főzőleve. 1 pont benne van a gépben, mindjárt végez is. 2 már elő van készítve, még lesz 2 belőle. Ezek most 2 órán át fognak kelni itt a deszkán, majd 2 óra után formázom, akkor gyújtsuk be a kemencét, még 2 órát szakajtóba fog kelni, és utána jön a sütés. Előkészítettem a szakajtókat, abba fogjuk belerakni a kenyeret, és ott még fog kelni 2 órán át. Ügyesen megkeltek, milyen szépecskék lettek. Most megformázom. Így. Ez lesz az olja. Szép felével lefelé kerül bele a formába. Jó, meglisztezzük, hogy ne ragadjon benne. És becsomagoljuk. Legyen melegbe. Így. Na, elég vannak készítve a sütésre. Még 2 órát pihennek, addig megkelnek, a kemence is eléri azt a hőfokot, ami kell a kenyereknek, van 230-250 fok között szoktuk bedobni. Na, lássuk addig, mit alakítnak ezek is. Na, elvártam a szenet, barátaim, a kocsorbából, nem ilyen ügyes. Jó szín van. Sütünk kenyeret, Szent ünnepre, karácsony ünnepére. Mi a baj, Pati? Mi vagy ugye elkeseredve, mi? Mi vagy ugye elkeseredve, mi? Miért morogsz úgy? Na hát, barátaim, 23-a, de az a helyzet, hogy holnap kell dolgozzak én is, az asszony is, és akkor ma kell megsüssük a kenyeret, mert mivel így jött a helyzet, a Szent ünnepre a kenyeret, karácsonyra, és az egész folyamat jól megy, saját kemence, saját kenyér, saját kovásszal. A feleségem csinálta a kovászt, ő érti a folyamatot, élesztő nincs benne egyáltalán. Kemencét felfűtöttem én, mindjárt jó lesz, éppen fehéred, most már fehéredik ki az oldala, úgyhogy úgy nézem jó lesz, mindjárt bedobjuk, bent meg vannak már kálva a kenyérkék. Ilyen
így sikerült az idén, hogy hónap kell dolgozzak, mivel, így áll a helyzet, és hónap nem lett volna erre időnk, se nekem, se a feleségemnek, ezért ma süssük meg a karácsony szent ünnepére a kenyeret. Nagyon, ez a legszeretettebb ünnep itt nálunk a családban, a karácsony. Jó hónap este az angyal szenteste, friss házi kenyérrel, töltött káposztával. Füstölt házi sült kolbásszal, finomságokkal, beiglikkel. Kb. Így lenne a helyzet. Jó, szedem ki a szenet. El van készülve, barátaim. Nem. Ugye, kicsi hálólag a telefon. Itt olyan hőfok van, hallod, de édesapja jól. Nem szoktam bánt hagyni a szenet, úgyis annyira felhárul a zájm a kemencem a tapasztalatból, hogy a szenet nem kell bánt hagyjam. És mi mondtam nektek, vettem flekkennek való kolbászt, ügyesen és a szenet teszem oda, csak meg kincs, hogy hoppá, és teszem ide, ne? Ez az, hogy süllyem meg a kolbászt. Na látszátok-e, barátaim? Ilyen kell legyen. Kell csillogjon a kemencének az olja. Csillagok vannak, ne lássátok-e. Kiszedem a szenet szépen. Így, né? Finom kenyérkel megsül karácsonyra. Ez az. Nem törölöm ki, mert úgyis megvárjuk a kenyeret. Mehetne. Ez az. Finom házi kenyér. Nem olyan nagyok, olyan 2 kilósok kb. Olyan 2 kilósok. Gyere kincső, hogy látszódjon, hogy dobom be. Ne látszik. Jó? Szuper. Most 4-et sütünk. 4 kenyérkét. Ez az. Mindent megérem. Jó. Na még egy. Hoppá. Ezt elcsúszott, de nem volt. Ez az. Na, nézznek, később mutasd meg. Milyen szépek. Látszik-e? Ez az. Teszem oda a tévőt, barátaim. Így, csak úgy szoktam, hogy van ez a téglám. És még oda teszem. És most még mit látni? És lássuk, hőmérő van a tévén. Tévén van hőmérő. És lássam, hogy hány fokig... Na, bedobtuk a kenyereket, és pontosan, ne látjátok-e, a tévőre tettem én egy hőmérőt, és a kemence hőmérséklete 250 fok, barátaim. Úgyhogy készülnek a kenyérkék, itt meg mindjárt készül a kolbász, a hús, a flekken. Na, barátaim, eltelt egy óra, fél óránál meghúzogattam a kenyereket, most szedem ki egy óráról, lássuk, hogy néz ki. Még mindig 200 fokon van a kemence. Jó, én veszem a tévét. Húzzuk csak ki a kenyérkéket. Milyen szépek lettek.
Nem játszik. Hoppá! Kicsit megéttek, de úgyis megvárjuk, úgyhogy az nem gond. Egyik. Adjuk oda a nyalnak. Gyere ide, kincső. Nézd, de látta látni. Kemencébe. De kész a másik. Ne, nem ilyen gyönyörű. Tegyük ki 4 darab kenyérkét sütünk. Hoppá! Elfordítottam a kenyérkét. Az igen. Házi kenyér. Egy kicsit megéged, de nem baj, megvárjuk úgyis. Ez az. És még egy. Még megsülne hónap reggelre a tyúkleves, de most nem vaktam se tyúkot, se kakast, se kutát, semmi. Még visszateszem szépen. Na. Ügyesen. Megvárjuk a kenyét. Az a kenyét. Nézd meg, kincső milyen gyönyörű szép. Nézzétek meg, barátaim! Csak ezért megéri. Saját kemencét legyen. Ha máskor nem süt, legalább az ünnepekre és a kovát tudsz csinálni, de az én feleségem, akkor meg vagy éves, hanem valakitől kész, veszel kovát, ne élesztővel legyen. Múltkorjában süttünk kenyeret, ha hiszitek, hanem egy hét múlva is a kenyeret ettem. Komolyan mondom, egy hét múlva is a kenyér olyan volt, sem megpenészedve, azon nem volt se zöld penész. Semmi, abszolútamente semmi. Nem úgy megveszed a boltba, és amikor annak 3 napja van, akkor kezd penészedni meg. Hogy tele van adalékokkal, mindennel. Na, ezzel búcsúzok, kedves barátaim, kívánok nektek szeretetben, teljes, kellemes karácsonyi ünnepeket, egy boldog új évet, sok sikert az életben, egészséget, szerencsét, pénzt, boldogságot, családot körében, így most kenyérverés közben, kenyérverés közben. Sziasztok, boldog új évet!